Dambullában a hegyen található az ősi sziklatemplom, ami egy fontos buddhista zarándokhely Srí Lankán. Az időszámításunk előtti első században alapították, de az évszázadok során többször is újjáépítették, átépítették. A templom jó messze van mindentől, közel a hegycsúcshoz, ahova széles kőlépcsőkön és sziklás utakon jutunk fel. A keresztény templomoktól eltérően itt nem egyetlen épületet látunk majd, hanem az egész komplexum egy nagyobb területen fekszik, szabadtéri és zárt részekkel. Az előttem látható kis épület a templom kapuja, ahol többek között ellenőrzik, hogy megfelelő öltözékben lépünk-e be a templom területére. Nem lehet cipőben és tért fölött érő nadrágban bemenni, és ezért van néhány trükk. A szikla oldalában 5 barlangszentélyt találunk majd, bennük különböző történelmi korokból származó szobrokkal és festményekkel. És bejutottunk. És a turisták mellett természetesen itt is láthatunk barátságos majmokat. Az egyik most épp fent a tetőről figyel minket. És lassan megjelennek a helyi diákcsoportok is, akiket fehér egyenruhájukról ismerhetünk fel. A kertben egy bófát is találunk, ami a legfontosabb buddhista jelkép. A történet szerint Buddha egy ilyen fa alatt meditálva jutott el a megvilágosodásig. A sziklafalba vájt szentélyek között egy fedett folyosón közlekedhetünk. Innen nyílnak a kisebb-nagyobb barlangtermek. Ezekben a látogató termekben azt mondják, hogy körülbelül 150 buddhát találunk egyébként. Van köztük egészen hatalmas méretű fekvő, a már halott buddhát szimbolizáló alkotás, és több lótuszülésben megörökített buddha is. Mindegyik szentélynek a festése is érdekes, a falakat, sőt ha felnéztek, láthatjátok, hogy a plafont is mindenhol kifestették. A legnagyobb és talán legérdekesebb terem közel 1200 négyzetméteres, benne több mint 70 nagyrészt buddhát ábrázoló szoborral. A szentélyek viszonylag nagy időbeli különbséggel jöttek létre. Ezt a sorban harmadik szentélyt például már a 18. században alakították ki, ülő buddhákat és egy nagyobb fekvő buddhát is találunk itt. A negyedik kisebb szentélyben pedig a hatalmas fekvő buddha mellett már hindu istenek ábrázolásával is találkozhatunk. Lesétálva a hegyről itt van egy buddhista múzeum, Aranytemplom címszóval, mögötte pedig egy hatalmas buddha, ami egyébként egészen az országútról látszott ideig, nem tudom hány 10 méter, 20 nem tudom hány méter magas lehet, óriási. Az Aranytemplom épülete már a modern kor szülötte. 2000-ben adták át, és a nevével ellentétben ez nem egy templom, hanem odabent múzeum, könyvesbolt és kávézó üzemel. Velem szemben jobbra láthatjátok a szerzeteseket ábrázoló szobrokat, ahogy szintén így a templom felé igyekeznek, haladnak. És természetesen a majmok itt is garázdálkodnak. Amint látjátok, itt valaki etette is őket, úgyhogy ilyen mindenféle zöldségeket meg ilyesmiket majszolgatnak. Barátja már korábban betámadta a kamerámat, úgyhogy hamarosan nem lesz ismeretlen számukra ez a technológia, azt hiszem. És ráadásul nem is zöldségeket esznek, hanem virágszírmokat. Ezek itt virágszírmok előttük. Eddig bírta a forgatást. Elhagyva Dambullát, a következő állomásunk egy másik korábbi főváros, Kandy, ahol megpróbálunk elvegyülni a bazárban, és egy kis tuk-tuk versenyben is részünk lesz a város utcáin. Addig is iratkozzatok fel a csatornámra, és tartsatok velem akkor is, ehhez hasonlóan 360 fokban.